Hála a jóistennek most kivételesen mindenki mellettem áll a párton belül, elnököstől, mindenestől. Meg hát igaz motyognak, de ettől függetlenül legalább nem basztatnak. Egyedül a Kovácsnak volt egy genyó megérzése. Melyik Kovács? Kovács László. Ő a csajával foglalkozó, nem mondtad neki? Nem, ő elkezdte magyarázni, hogy jó ez a gátláremelés, akik köcsönös. Ha ezért jött haza, akkor... Na, és még annyi van, hogy holnap nagy valószínűséggel minden híradóra kiterjedő megszólalása nagyon fontos, az nagyon sok embert utolér, illetve még egy esti sztori, és éjfélkor így levágjuk a média dolgokat, és hétfő éjfélig nix. Tehát csendes, részünkről csendes lesz. Ellenben jövő héten, kedden, csütörtök, péntek, 3 nap, vagy 4 nap az, ami borzasztó erőfeszítést igényel. Mindenki kérem, hogy 4 napig pihenjen, hogy utána 4 napon át. Mindenki haladsz el, ha szabad kérnem, a saját házasságát, temetését és nem tudom mi minden, mert a pöcsünkről is fog folyni a víz. Ugyanis ugye tudjátok, csak megerősítem, hogy... Tessék? Miért? Mert a négy nem látszik. A hölgyek pöcséről is fog folyni a víz.